2,5 év alatt 16 000 pályázat érkezett a gazdaságfejlesztési programba, ebből kis hiány 14 000-en támogatást is kaptak a mezőgazdaság, a vállalkozás, valamint a házvásárlás területén, mondja Juhász Bálint, a Prosperitáti Alapítvány ügyvezetője, akit Szakál Laura kérdezett az eddigi tevékenységükről és a tervekről. A legfontosabb az idei vonatkozásában, hogy le tudtuk kerekíteni az utolsó 10. pályázati kiírási körünket. Gyakorlatilag 13 milliárd forintnyi eszköz érkezett a fennmaradó közel 30 projektnek a lezárására. Az elmúlt 3 évben nem került kiírásra új pályázat, viszont 2021 végén meghozott döntésekre a forrásbiztosítása több részletben történt. Ez része volt annak a nagy pályázati kiírási körnek, amely a közepes és nagy léptékű fejlesztéseket célozta, amely 2020-as évben az ipari innovációról és a turisztikai szálláshely kapacitás fejlesztésről szólt, amely projektek egyébként folyamatosan értek és érnek be tavalyi év második felében az idei évben is, illetve az aktuális pályázati kiírás a szolgáltatóipar és a mezőgazdasági feldolgozóipar vonatkozásában benyújtott pályázatok forrásbiztosításáról szólt. Magyarul, hogy gyakorlatilag minden egyes pályázati forrás függvényében támogatott pályázatra a forrás rendelkezésre áll most már, senkinek nem tartozunk. A szerződéskötések folyamatban vannak, tehát mindenki ahogyan teljesítette a feltételeket, azok megkötésre kerültek, és már a kifizetések is az ütem szerint és a feltételek teljesítése szerint folyamatban van. Úgyhogy mi ennek a 10 pályázati körnek a pénzügyi lezárásához egyre közelebb vagyunk, és a szakmai megvalósulások is nagy részt beérnek ebben a fél évben, az idejében, de amit most szerződünk le, azok gyakorlatilag a jövő év végéig megvalósuló projektek, úgyhogy van mivel foglalkoznunk. Alapvetően ez a 13 milliárd forint, illetve a tavalyi év végén a 6 milliárd forint, és a tavalyi évben összességében ez a 10 milliárd forint, ez akkora fejlesztési összeg, ami az első fejlesztési ciklus egészében állt rendelkezésre az elsődleges elképzelések szerint. Azzal a különbsége, hogy most ezekre a nagy léptékű fejlesztésekre tudtuk fordítani, de minden esetre ez egy hatalmas lépték, és nagyon nagy öröm, hogy le tudtuk zárni ezt a fejlesztési ciklust. Mit mutatnak a tapasztalatok? Mekkora fellendülést hozott a Prosperitáti Alapítvány a gazdasági élet terén, vagy a munkahelyek teremtése terén? Az elmúlt 7,5 évben körülbelül 16 000 pályázatot nyújtottak vállalkozók, gazdaságok, természetes személyek. 14 300 körül azoknak a száma, amelyek jóváhagyásra kerültek. Ennek zöme kisértékű, mikro, kis családi vállalkozások és gazdaságok támogatását szolgáló pályázati források voltak, és ez gyakorlatilag mintegy 526 millió eurónyi fejlesztést eredményezett, és ehhez a magyar állam költségvetési forrásból 248 millió eurónyi forrást biztosított. Ami azt jelenti, hogy minden egyes forintnyi fejlesztéshez minimum egy picit több, mint újabb egy forintnyit biztosítottak az itteni gazdák, vállalkozók, vállalkozások, tehát elég jelentős hozzáadott értéke van a vajdasági, gazdasági, mezőgazdasági életnek. Azt mondhatjuk bizton, hogy a lehetőségből valóságot kovácsoltunk, és hogy egy életerős vállalkozói közeg, és élni akaró, és gazdálkodni akaró mezőgazdász réteg van itt a vajdaságban. Ha mindent összeadunk, akkor biztos, hogy minimum 50 000 emberhez direkt úton eljutottunk. Ha megnézzük itt szerkezetében, akkor 2700 körüli azoknak a vajdasági magyar vállalkozásoknak a száma, akik pályáztak és nyertek is nálunk támogatást, illetve közel 6 000 mezőgazdasági termelő pályázott és kapott támogatást. Emellett további 1100 család részesült házvásárlási támogatásba, ami egy saját önálló életkezdetét jelenti a fiatal házaspárok vagy az önálló szülők számára. Hogyha összeadjuk, akkor ezek a vállalkozások mintegy 12 500 munkavállalónak biztosítanak állandó megélhetést, legalább ennyi munkahelyet megőriztünk,
és az elsődleges vállalás alapján 4000, de ettől jelentősen több új munkahely létrehozását sikerült elérni, ami azt gondolom, hogy egy fantasztikus szám, és ha azt nézzük, hogy közel 6000 gazdaságot támogattunk, egy-egy gazdaság az egy-egy család megélhetéséhez járul hozzá, vagy adott esetben, hogyha nagyobb gazdaságról van szó, akkor a megélhetés nem csak hozzájárul, hanem biztosítja is. Hogyha itt a családtagokkal is számolunk, akkor eljutunk nagyon gyorsan az 50 000-es számhoz, és akkor még a beszállítók köre, akik kivitelezői voltak az építési beruházásoknak, az eszközöket szállították le, gyártották és szállították le, ezek még ezekben a számokban nincsenek is benne. Az értéklánc, amit felépítettünk, az Vajdaságon jelentősen túlmutat. Szerbia egész területéről ismerik már a programunkat, hiszen nyersanyag vagy félkész termék beszállítása esetén a mezőgazdasági gépek gyártói mondjuk Dél-Szerbiából szerzik be ezeket a szükséges előállításra szükséges termékeket. Kihatottunk gyakorlatilag az egész szerbiai gazdaságnak a fellendítésére, de Vajdaságban koncentráltan érezhető, hogyha arra gondolunk, Szabadka, Magyar Kanizsa, Ada, mindenképpen Topolya és környéke, Zentát is említhetjük. Gyakorlatilag azok a vállalkozások, ahol nagy léptékű fejlesztés történt, ott érezhetően megnőtt a bérszínvonal. Tehát nem munkanélküliségről, hanem munkaerőhiányról beszélünk, és régen nem minimálbérekről, hanem jelentősen magasabb az átlag kereset feletti bevételekről beszéltünk azokban a vállalkozásokban, ahol sikerült fejlesztenünk, ami azt gondolom, hogy egy hatalmas fegyvertény. Azt is elmondhatjuk, hogy piacvezető, európai piacvezető, top 3-as vagy saját területén második legerősebb és az élvonalra vagy az első helyre törő vállalkozásaink vannak, és ezekben a vállalkozásokban jelentős karrier lehetőségek állnak rendelkezésre. A diplomás, nyelveket beszélő, dolgozni akaró talpra esett fiatalok előtt itthon is vannak nagyon kecsegtető karrier és állás lehetőségek. Ez a tapasztalat összességében. De ha azt mondjuk, hogy 700 új vállalkozás sikerült elindítanunk, kezdő vállalkozókat támogatni, az is egy fantasztikus szám. Ha azt mondjuk, hogy több mint 5000 vagy közel 5500 hektárnyi föld vásárlását társfinanszíroztuk, az is egy jelentős előrelépés, hiszen mondjuk a termőföld az egy nagy érték, és nem egy a piacon könnyen elérhető jószág, de amint elérhetővé vált a pályázatokon keresztül a gazdáinknak lehetőséget teremtettünk, hogy megvásároljuk, és a közösség tulajdonába tudjuk a termőföldet is, mint első számú természeti kincset. Mennyire bátrak egyébként a vajdasági fiatalok, mernek-e vállalkozni, vagy földterületeket vásárolni? A kezdővállalkozóknak szóló pályázataink azok 2016-18 és 20-ban íródtak ki. Az első pályázati kiírásnál is tömeges volt, tehát néhány száz beadvány érkezett, de akkor még visszafogottabbak voltak és óvatosabbak voltak. A lehetőség az generálta és motiválta a vállalkozói kedvet is. Az sem volt mellékes, hogy nem csak támogatást kaptak, hiszen más lehetőség is adottak Vajdaságba, Szerbiába, amivel éltek is pályakezdők, de az eszköz megvásárlása mellett tudást is kaptak, ami nagyon fontos. Értem ez alatt, hogy a piaci viszonyokról, a könyvelési, adó, jogi tudnivalókról egy átfogó képet kaptak, képzés formájában, vizsga formájában erről tanúbizonyságot tettek, hogy elsajátították, tehát nem csak vakon kerültek bele a vállalkozói világba, hanem már tudták, hogy hogyan kell tervezni, mit kell figyelembe venni, amellett, hogy a saját szakmájukhoz értenek. Úgyhogy összességében az a 700 új vállalkozás, a 2700 meglévő mellé azt gondolom, hogy egy szép szám. Nemrég zárult a mentorprogram legújabb évada. Miért fontos ez? Mi a fő célja? Vezérmotívum, hogy a pénzbeli támogatás, az eszközök megvásárlása, az építmények megépítése és felújítása mellett legalább annyira fontos a tudás átadása. A fő célunk az volt, hogy egy masszív vállalkozói közeget hozzunk létre, és azt gondolom, hogy
a 7,5 év gazdaságfejlesztési program és a 3 vajdasági mentorprogram évadának köszönhetően ma már egy komoly vállalkozói mikroklímáról, komoly vállalkozói közegről, közösségről tudunk beszélni, amelynek komoly vállalkozói tagja, de ugyanúgy részesei a pályakezdő vállalkozások is, akik megismerték egymást, együttműködnek, támaszkodnak egymásra, üzletelnek, és valóban egy együttműködő segítőkész közeget alkotnak. A mentorprogram ennek egy fontos eszköze, ugyanakkor a Vajdasági Magyar Vállalkozók Egyesülete pedig a produktuma, ami már egy életerős közösség. Mire keresik a választ leginkább a mentoráltak? A brandépítés fontos számukra, humán erőforrás menedzsment kérdések, a pénzügyi tervezés, a pénzügyi kérdéskör, a marketing, ezen belül a közösségi médiának a használata, hogyan eljutni vásárlóhoz, hogyan megszólítani, gyakorlatilag ezek a leggyakrabban föltett kérdések, és ezek olyan kérdések, amelyekre általános válaszokat nagyon nehéz adni, ezért fontos az, hogy egy-egy mentor néhány mentor által foglalkozik, és egyénre testre szabott válaszokat ad, illetve közösen keresik meg a válaszokat. Számomra az egyik legmarkánsabb élmény az az volt, amikor a legutóbbi mentorprogram évad végén az egyik mentorált odajött és megkérdezte, én emlékszem rá, hogy írt nekem, elmondta, hogy vállalkozásokban több minden baj adódott, és hogyan tudnánk segíteni. Akkor pályázati kiírásunk nem volt, viszont javasoltam, hogy jelentkezzen a mentorprogramra. Ő maga azt mondta, hogy igazából nem is hitt benne, hogy ez létezik, de aztán jelentkezett, és részt vett, és hát úgy fogalmazott, nyilván némi túlzás, hogy minden gondjuk megoldódott, de ami kézzelfogható, hogy a termékeikből az eladást ezt meg 4-szerezték. Annak köszönhetően, hogy egy befogadó közegbe mankót, tanácsot kapott ahhoz, hogy hogyan lépjen fel a piacon, és hogy hogyan találja meg a potenciális vevőit. De termelési profilváltásról, termelési mennyiség megduplázásáról, bor minőségének a javításáról és sok minden együttműködéseknek a kialakításáról tudunk beszámolni, ami már kézzelfogható produktum ennek a mentorprogramnak, illetve a 3 évadának, és nagyon hálásak vagyunk Magyarország Külgazdasági és Külügyminisztériuma mellett, aki a gazdaságfejlesztési programot támogatta, a Nemzetpolitikai Államtitkárságnak is, aki a mentorprogramnak a támogatója. Lesz 4. évad? A 4. évad előtt még biztosan szervezünk egy nagyon komoly, az aktuális vállalkozói kihívásokra fókuszáló szakmai konferenciát tervezünk és szervezünk az ősszel, és azt tervezzük, hogy folytatjuk a mentorprogramot is, hiszen azt látjuk, hogy szinte a meghirdetést követő rövid időn belül a helyek betelnek, hogy igény van, hogy jó a hangulat, hogy konkrét és alapos munka folyik, és vannak eredményei, úgyhogy amint lesz lehetőség, folytatni fogjuk. A Vajdaságban megvalósuló gazdaság élénkítő program Kárpát-medencei szinten is példaértékű, mennyire keresik a kapcsolatot a vajdaságiakkal a környező országokból? Mennyire kíváncsiak az itteni tapasztalatokra? Gyakorlatilag a többi testvérprogram indulásától mindegyikkel kapcsolatba léptünk el, bemutattuk az alapítványunk működését, az ügykezelést, az elveket, a pályázati kiírásokat, a pályázatkezelő rendszerünket. Minden tapasztalatunkat megosztottunk, mi is figyeltünk rájuk, és igyekeztünk tanulni tőlük, hiszen vannak olyan megoldások, amelyeket alkalmaznak, és nálunk is előremutatók. Úgyhogy a kommunikáció és az egymásra figyelés az igen aktív. A mentorprogram vonatkozásában is voltak itt az előző években, az idei évben is a testvérprogramok megvalósítóit mindig meghívjuk, és jelen vannak. Mi is részt veszünk, úgyhogy egy aktív együttműködés van ebben a közegben. Valóban a vajdasági program volt az első úttörő. Akkor azt mondtuk, hogy ebből ezt jól meg kell csinálni ahhoz, hogy nem csak a vajdaságban, de hogy egyáltalán a Kárpát-medencében ennek jövője legyen a gazdaságfejlesztésnek. Onnantól kezdve, hogy Kárpátalján, aztán Muravidéken, Drávaszögbe, Felvidéken és végül Erdélybe is megindult a program, azt igazolja, hogy mára egy nemzetpolitikai eszközzé vált a gazdaságfejlesztés a Kárpát-medencei Magyarság szolgálatában. Ami a legújabb pályázati köröket illeti, lehet-e tudni, hogy mikorra várható?
Május 19-én járt itt Magyar Lementi miniszter helyettes úr. Ahogy elmondta, nagyon fontos, hogy az eddigieket le tudtuk kerekíteni. Nagyon hálásak vagyunk a folyamatos, kitartó támogatásért, amit a Magyarország kormánya nyújtott. Figyelembe kell venni úgy a Covid és az azt követő időszakot, mint a jelenlegi geopolitikai, illetve makrogazdasági helyzetet. Mindenki arról beszél, hogy ha Magyarország költségvetés olyan kondícióban lesz, akkor a programnak is lesz folytatása, hiszen létjogosultságát igazolta. Mi itt leszünk, és az intézményrendszert fönntartjuk és működtetjük, utókövetjük a projekteket, és a most megkötött támogatási szerződéseket realizáljuk, és készen állunk a folytatásra, de ehhez a megfelelő makrogazdasági geopolitikai helyzetnek kell lennie. Köszönöm szépen a beszélgetést! Köszönöm a lehetőséget!